Megint controller, 3890 forintot fizettem érte, és az a nagy cél, hogy felújítsuk, helyreállítsuk. Működni működik, bekapcsol, annyira nem is driftel, de mindenféleképpen szét kell szednünk, és ki kell pucolni, átnézni. Úgyhogy kis gyors videó. Nagyon minimális kis driftelés van rajta, amint az látható, de még egy kicsit ragadnak a gombok. Aha, ja, kicsit ropog. De, ja, szerintem megmenthető, úgyhogy szétszedjük. És, hát igen, ezt például el kell tüntetni róla. És igen, megint csak 33-4 fok van, mennek mellettem a ventilátorok. Valószínűleg a YouTube is meg fogja tolni a hangerőt, úgyhogy újabb Darth Vader hangokkal teli epizód várható. Ja. De folytassuk közben, sokat duma. Szóval, ezt a fényt kérek. Ezt a két kis pöcköt kell ugye benyomni, hogy kipattanjon a házból. És ezt elég nehéz kivitelezni. Na most még mindig 100-szor egyszerűbb, mint lefeszíteni az Xbox controllerről a külső házat, mert az konkrétan rajta van. De ő egy picikét egyszerűbb. Ugye utána is szalagkába, óvatosan kihúzni a helyéről. Oh. A tilos sajt. Nem tudom, hogy mondjam magyarul, forbidden cheese. Jézus. Ez egy jól használt controller. Ugye akkumulátort szépen eltávolítjuk. Aztán egy csavar itt középen, hogy le tudjuk szedni ezt a kis házat. Ugye a borddal együtt. De mielőtt kivennénk a bordot, a touchpadnek a szalagkával, és ugye már kivettük a csavart, és a kis műanyag tartót, és ezért egyben ki kéne jönnie az egésznek. Persze, hogyha jól hajlítottam volna a szalagkávát, ugyanis visszatartotta a bordot. És kint is van. Na. Alapvetően jó paszban van belül, de persze teljesen szétszedjük és kipucoljuk, mert ez így nem oké. Úgyhogy gyorsan leforrasztjuk a két rezgőmotort. Jó, szerintem ebbe valamit beleönthettek. Hozzá nem nyúlunk, ugyanis ez még szerintem a hagyaték a
PS1, PS2, szerintem még a PS3 kontrollereken is ilyen membránt használtak. Ez nagyon-nagyon könnyen meg lehet szakítani egy áramkört rajta, egy trészt, és utána kuka az egész. Ugyanis ezeket szerelni, hát nem lehetetlen, de inkább veszek egy másik nem működő kontrollert, aztán abból kiszedem, és ezeket megpatchelni. Nope. Ja, szóval őt most már be lehet áztatni. Aztán valahogy őt is lapucoljuk. Bármi is legyen a felirat, Hipski. Nem tudom. Úgyhogy egy kis pillanat. Kész is.